Szeretettel köszöntöm a kedves nézőket! Hölgyeim és uraim, a Hungária Televízió újabb és újabb stúdiói közül most egy nagyon kellemes, bárzenés éttermet választottunk. Egyébként is rendhagyó lesz a mai megnyilvánulásom, elsősorban azért, mert ennek reméljük, hogy az lesz címe, hogy nem engedünk a 48-ból. Sajnos Deákék annak idején engedtek a 48-ból, ennek szomorú következményei lettek utána a 67-es kiegyezés kapcsán. Mi viszont most azért nem engedünk a 48-ból, mert 48 évvel ezelőtt tért haza a Szent Korona, és a jövő év január 4-én vasárnap délután 2-től 5-ig, vagyis 14 órától 17 óráig megemlékezünk erről a Szent Korona hazatérésről. Nem is akárhol, hölgyeim és uraim, hanem Budapest 5 kerület, Semmelweis utca 4 szám, nevezetesen a Háló Közösségi Ház nagy terében. Ezen a megemlékezésen olyan jeles személyiségek lesznek jelen, mint Jelenszky István filmrendező, Jó Katalin, aki egy szakrális vezető, Bak István primor, főnemes, Diviki Nagy Attila közjogász, Fáy Árpád Szent Korona alkotmányosság kutató. Reméljük, hogy Bethlen Farkas is el fog jönni, és jó magam. Hölgyeim és uraim, talán azért fontos ez, hogy megemlékezzünk a Szent Korona hazatéréséről, mert hangsúlyoznunk kell mindig újra és újra, hogy Magyarország ma is királyság, annak ellenére, hogy 1946-ban nyakunkra ültettek egy köztársaságot, amelytől mi még soha semmi jót nem kaptunk. Sokan szokták mondani, hogy a Kádár rendszer utolsó 10 éve milyen nagyon élhető volt. Ez valóban igaz. Az a 10 év nagyon élhető volt Magyarországon. A probléma csupán annyi, hogy már 82-ben a nyakunkra ült az IMF, és ez azt jelentette, hogy már a 70-es évek közepén, végén eladósították a magyar államot, olyannyira eladósították, hogy kénytelenek voltak az IMF-et beengedni Kádárék. Fekete elvtárs, vagy mondjuk ki Schwarz elvtárs zseniálisan dolgozott, és olyan magánbankoktól vette fel a hitelt a magyar államnak, amely magánbankok, ugye sajnos tudjuk, sohasem mehetnek csődbe, mert ha véletlenül egy csődhelyzet lenne, akkor a magyar állam azonnal megsegíti ezeket a bankokat. Tudjuk, ez előfordult a 90-es években is, hogy egy komoly bankkonszolidációt hajtottak végre, magyarul közpénzből tákolták meg a bankokat, hiszen a bankok előzőleg az összes kommunistának, aki csak hozzájuk fordult, hatalmas hiteleket biztosítottak, és ezek a hitelek nem kerültek visszafizetésre. Nos, hölgyeim és uraim, ha már itt tartunk, hogy ma Magyarországon búvópatakként ugyan, de királyság van, és itt ül a nyakunkon a köztársaság, akkor engedjék meg nekem, hogy felolvassak néhány gondolatot abból az anyagból, amelyet annak idején a Jurta Színházas Romhányi László által vezetett úgynevezett nemzetgyűlés készített. A cél egy olyan országos hálózat kialakítása, hogy a 2006-os választásokon, hát ugye lassan 20 éve, indulhasson az a tömeg, akik ennek a hálózatnak az alulról szerveződő követei lesznek. Annak érdekében, hogy tervezeteink, anyagaink ne csak asztalfiókba kerüljenek, hanem a nemzet érdekét a gyakorlatban is szolgálják.
A pártokról csak annyit, hogy az egyik kutya, a másik ebb. Ebből kiindulva nincs kompromisszum. Az a szövetségesünk, aki céljainkat segít megvalósítani. Rományi László mindehhez a következőket fűzte hozzá. Az a fogalom, hogy nemzeti erő vagy nemzeti vonal, nagyon csalóka. Ha egy hálózatot nem építünk fel, akkor nem építünk semmit. 2006-ban nagy ütközetbe megyünk, és aki kihull, az kimarad. Melyik párt mennyire erős, azt nem tudom, de egy biztos, hogy nincsenek rendesen megszervezve. Ha nekünk országos hálózatunk van, akkor cselekedhetünk végre. És nagyon fontos, hogy a képviselőjelöltjeinket nem ejtőernyőzzük, hanem helyben kell őket mindig megválasztani. Nos, Rományi szavai, aki sajnos 2004-ben meghalt, máig hatnak. Ebben a szövegben tulajdonképpen csak a 2006-ot kell kicserélni 2026-ra, és már is képbe vagyunk. Igen, 2026-ban nagy ütközetbe megyünk, és aki kihull, az kimarad. Hölgyeim és uraim, én nagyon bízom abban, hogy a Nemzetegyesítő Mozgalom számára lesz elég önként jelentkező, kiváló magyar, olyan magyar, aki hajlandó áldozatot is hozni a nemzetéért, és ha mind a 106 választókerületben meg lesznek a jelöltek, ha lehet, akkor nem is egy, hanem több, akkor úgy ítélem meg, hogy a magyar nemzet megmaradása biztosított. Köszönöm, hogy meghallgattak, és zárásként áldott karácsonyt és boldog új évet kívánok a Hungária Televízió, illetőleg a Nemzetegyesítő Mozgalom nevében. Isten önökkel!